Tapasztalatból azt kell mondanom, hogy ti, kedves követőim, inkább a húsosabb, szaftosabb, zamatosabb, ízesebb, koncosabb falatokért vagytok oda. A tésztákat annyira nem szoktátok kedvelni. De ennek ellenére én most egy igazi hamisítatlan olasz tésztaételt fogok készíteni. Mindjárt kezdünk. Sziasztok! Spaghetti puttanesca! Ez az étel, amit most elfogok, és remélem, hogy ti is el fogtok velem készíteni. Ez nem más, mint egy igazi klasszikus nápolyi spagetti. Mivel fogok kezdeni? Paradicsomot forrázok. Igen, megtehetném azt, hogy hámozott darabolt paradicsom konzervet használok, igen, jó minőségűt. De most úgy gondoltam, hogy szép paradicsomokat láttam a zöldségesnél, hogy elkészítem friss paradicsomból, így is lehet egyébként, de az olaszok egyébként szokták hámozott darabolt paradicsom konzervből is, illetve paradicsom sűrítménnyel is készíteni. Mit is csinálok most a paradicsommal, ha valaki véletlenül nem tudná nem ismerni ezt a mozzanatot? Semmi mást, kicsit megvágtam a héját, beleteszem forrásba lévő vízbe, egy lapátkanállal ki fogom szedni, átteszem hideg vízbe, hogy meg tudjam majd pucolni, és a magházát kiveszem, félreteszem, majd jó lesz alaplébe vagy valami másba, és a húsát fogom apró kockára összedarabolni, és abból készítem el ezt a puttanesca ragút. Remélem jól mondta, hogy puttanesca, mert nem beszélek olaszul. Nézzétek, a héját már meg is dobta a forró víz, kiszedem hidegbe, néhány másodpercet benne hagyom, hogy tudjam majd pucolni és darabolni. A vizet meg itt hagyom, de előtte alaposan megsózom. Tudjátok, hogy mondja az olasz, hogy mint a tenger. Egy pillanat alatt le lehet kapkodni a héját a paradicsomnak. Jó, most a feketeöves olasz ételrajongók biztos mondják, hogy te szerencsétlen, akkor most miért nem San Marzano paradicsomot használsz? Nagyon egyszerű, nem kaptam. A héjától megszabadított paradicsomoknak vegyük ki a magházát, hát gyakorlatilag belül még teljesen hideg. Nem győzöm hangsúlyozni, valakinek nincs kedve így készíteni, nyugodtan vásároljon jó minőségű, hámozott, darabolt olasz paradicsomkonzervet. A paradicsom elkészült, leforráztam, hámoztam, magház kivesz, eltettem, darabol. Mi a következő mozzanat? Egy serpenyőbe olívaolaj. És alágyújtok, lejjebb veszem kicsit a hőfokot, megvárom, míg a víz felforr, hiszen higgyétek el nekem, hogy ez az étel, ez pont annyi idő alatt el fog készülni, sőt, lehet, hogy a ragú hamarabb elkészül, ha csak nem beszélek túl sokat, mint az olaszok, míg a tészta megfő. Tehát amíg a tészta megfő, addig a ragú el fog készülni. Jöjjön első mozzanatban ugye a fokhagyma. Vékony szeletekre vágom, hát szerintem egy 4 gerezdet készítettem ide, de szerintem egy körülbelül olyan 3-4 adagnyi tésztához egy 3 gereznél többet nem teszek bele. Már is teszem bele az olajba, és elkezdem szép lassan megpirítani. Megvárom, míg teljesen fölforrósodik. Hozzunk egy kanalat inkább, hogy ne a fémmel kapirgáljam, ugye, a serpenyőt. Kezdjelemhoz már elkezdett jönni az illata az olívaolajnak, és fogjunk egy jó nagy adag szardella filét. Összefogom egy kicsit darabolni, és miután a fokhagyma megfonnyat, ráteszem, jaj, de előtte, hát mit ígértem? A tészta. Fölforrt a víz, és körülbelül egy olyan 40 dekányi tésztát bele is szórok. Pontosabban állítok, nem szórok, ugye? Szétdobjuk. Jól látjátok, a tésztafőző vízbe nem teszünk olajat, csak sót, és majd amikor a
spagetti gyönyörű szépen bele fog rogyni a vízbe, majd akkor néhányszor átkeverem, hogy ne ragadjon össze. Tehát most van annyi időm, amíg ez a száraz durum tészta el nem készül, körülbelül al dentére, körülbelül 6-8 perc, annyi időm van arra, hogy ezt a ragut elkészítsem. Tehát vissza a szardellához, rusztikusan földarabolva, jöjjön is rá a fokhagymára, kicsit visszább a hőfokból, és pároljuk meg. Azért mondom a párolást, mert némi nedvességet azért a hallal vittem bele, és már is jön ez az elképesztő illatorgia. Mehet rá lemosott sós capribogyó, és miután egy nagyon kicsit megpirítottuk, pároltuk, nyugodtan mehet hozzá a paradicsom is. Mozgassuk meg közben a tésztát, hiszen már összeesett szépen, és innentől kezdve néha keverjünk bele, néha mozgassunk rá, és 8 perc alatt kész is lesz a tészta. Jöhet a paradicsom. Hogy micsoda illat, aroma jön rajta, sózzuk meg. És majdnem elfeledkeztem. Nem csak viccelek, nem tudok elfeledkezni róla. Az egyik legfontosabb dologról, ami mindenképp kell bele, és van, aki az elején teszi hozzá, az nem más, mint a chili paprika. Nem fogom kimagozni, nem veszem ki a magházát, csak néhány vékony karikát így, ahogy van, maggal együtt hozzá dobok az ételhez, illetve a raguhoz. Sóbors rajta van, benne van a szardella, benne van a fokhagyma, itt van a paradicsom, itt van a capribogyó, és hogy egy kicsit szaftosabb legyen, nyugodtan a főzővízből egy kortyot dobjunk hozzá. Tésztába keverjünk bele, és amennyiben szeretnénk, nyugodtan előkészíthetünk még némi friss koktélparadicsomot, amit majd a végén ráteszünk. Hát arra nézve azért nem olvastam semmi olyan komoly számottevő információt, hogy petrezselyem kell-e ebbe az ételbe. Néhol lehet találni hozzá petrezselymet, néhol nem. Én azt gondolom, hogy én fogok a végén a tetejére egy kicsit vágni. De még mielőtt a petrezselymet elkezdeném darabolni, előtte szeretnélek megkérni titeket, hogy jó szokásotokhoz híven lájkoljatok, kommenteljetek, és természetesen minél többen iratkozzatok fel. Na, jöjjön némi petrezselyem, pont ez az egy csomag, amit ide készítettem. Ezt összevágom apróra, ez majd csak a végén kerül bele a koktélparadicsommal együtt, és fölvágom a petrezselymet. Hogy mi is ennek a tésztának a története? No hát, erről is többféle legenda létezik. Az egyik legenda szerint egy Sandro Petti nevezetű olasz 1950-es években egy Nápoly közeli szigeten, ugye a klasszikus legenda, betértek hozzá a vendégek, étterme volt, és kedves Petti úrnak minden elfogyott a konyhán. Mi volt? Konzerv dolgok, szardella, vagy tartósított dolgok, szardella, capribogyó, olivabogyó, apropó olivabogyó. Most tegyük hozzá az olivabogyót. Nem fogom fölkarikázni, és én nagyon-nagyon jó minőségű olivabogyókat vásároltam. Feketét, zöldet, legalább 3 félét, és igen, maggal együtt van az olivabogyó, majd azt ki kell köpni belőle, se baj. Tehát hagyjuk még a ragut rotyogni, hogy az olivabogyó íze is belemenjen. A petrezselyem az így úgy, ahogy rusztikusra föl lett vágva. Tehát Sandro Pettinek a konyháján, ezen a kis szigeten Nápoly mellett elfogyott mindene. Betértek hozzá a vendégek, és azt mondták neki, hogy teljesen mindegy, mit készít, készítsen valami szírszart. Szabad fordításba. És ő összedobta ezt az ételt. Ugye a hámozott darabolt paradicsom konzervvel, a fokhagymával, vagy a fokhagyma eláll, az olivabogyó, a sózott capribogyó, amit lemosott, ugye a tészta volt neki száraz tészta, összeállította ezt. Van
azonban egy másik legenda is, illetve két másik is. Az egyik egy bizonyos Yvette nevezetű provanci származású kurtizánhoz származik. A kurtizán az kicsit fogyaszthatóbb szóval mondva, mint ahogy ma használják a világ legősibb mesterségét űző, némi anyagi ellenszolgáltatásért férfiakkal jót tevő hölgynek a szinonimája mondjuk a kurtizán, és hogy ő a honvágya miatt, meg azért, hogy minél több vendéget becsábítson, készítette ezt az ételt. Bár szerintem azért így megfordult bennem, kicsit kontrasztos ez a jó bőséges fokhagyma, meg a csípős csili paprika, na de mindegy. Aztán egy harmadik verzió szerint ledérebb kéj hölgyek és éltesebb kurtizánok voltak azok, akik rendszeresen ilyen étellel, ilyen illatos tésztával, erőt adó tésztával csábították be a kuncsaftokat a bordély házakba, és hát, hogyha utána keresünk a puttá, vagy puttana szónak olaszul, akkor már is rájövünk, hogy miért ez a neve, hogy spaghetti puttanesca. Kóstoljunk egyet a ragun, a tészta hamarosan jó lesz. Ez meglehetősen jó. Fölvágtam a koktélparadicsomot még majd, sőt, van itt még egy darab, ezt is fölvágom, tehát fölvágtam, mondom, a koktélparadicsomot, még majd ez is megy hozzá. A ragu az már egész jónak tűnik, és itt van a tészta. Lassan szerintem lejár az ideje. Vegyünk csak ki egy darabot, vagy kettőt. Nézzük meg. Amikor látszik rajta középen az a kis fehér pötty, amit én nem látok így most olvasó szemüveg nélkül, csak harapásra tudom érzékelni, hogy ennek bizony már csak percei vannak hátra ennek a tésztának. Isteni! Szóval teljes mértékben al dente. Nem is szeretném már sokkal tovább benne tartani a vízben, ugyanis még némi főzővíz kíséretében még ezzel a raguval is össze fogom forralni. Na nézzük csak még egyszer az ízét. Kellemesen jön rajta ugye a szardellának a tengeri íze. Kellemesen jön rajta a csili. Zolikám, remélem azért bírni fogod. Erre parmezánt nem szoktak rakni, hiszen az olasz nem tesz halas, bármilyen halas vagy tengergyümölcseivel készült ételre, legyen az risotto vagy tészta, nem szokott sajtot tenni. Viszont a tésztát én elkezdem szépen kiszedni. Nagyon egyszerűen bele egy szűrő, és úgy, ahogy van, így mindenestől átdobom a serpenyőbe. Jöjjön a többi is. Remek. Alatta zárjuk el. És mindenképp tegyünk hozzá még plusz főzővizet. Na most adjunk neki egy erőteljesebb hőfokot. Dobjuk rá a friss petrezselymet, és dobjuk rá a plusz rengeteg koktélparadicsomot. Forgassuk össze! Jaj, de csodálatos vagy, és mennyire nehéz a serpenyő. És láthatjátok, nem véletlenül vettem ki annyi idővel előtte a tésztát a vízből, hiszen még itt a raguba néhány percig melegítem, forralom és összeforgatom. Remélem azért túl nagyot nem sikerült lódítanom, hiszen annyi idő alatt, amíg a tészta megfőtt a főzővízben, addig a ragu is elkészült, és utána összerakni már csak másodpercek kérdése. Úgyhogy jöhet a tálalás, nektek pedig a like, a feliratkozás és a komment. Jó étvágyat kívánok nektek a spaghetti puttanescához is, természetesen tartsatok velem legközelebb is, és el ne felejtsétek, a spagettit eltörni az olyan az olasznak, mintha rámennél a nőjére. Sziasztok!